Sziasztok! Ma egy igen érdekes videót hoztam nektek. Természetesen a videó alatt ismételten találtok egy videótartalmat. A Ghibli nevezetű cégnél voltam Magyarországon, ahol megismerkedtem 3 sofőrrel, és beleláthattam, még ha csak éppen belecsöppenhettem a munkájukba, és ezt be fogom nektek mutatni. A Ghibli 20 éve van a piacon, nemzetközi közúti szállítmányozásban komplett rész, illetve gyűjtő szállítmányozást végez, 50 saját, illetve 140 alvállalkozóval. Egészen a 3,5 tonnától a 40 tonnás szerelvényig megtalálható itt tényleg mindenféle jármű. Beültünk itt a Gábor mellé, kijöttünk a Ferihegyi reptér. Ferihegyi reptér, igen, ahol a repteres árukat lehet átvenni. Ő itt rakodott meg, reggel itt volt ő már hajnalban, és akkor most végzett, innen pedig bevisszük az árut Cseperre. Cseper, és akkor ott nézzünk egy ilyen lerakodást, én bekötöm magam, mert nem vagyok bekötve. Jó, rajtam van egy fejkamera, és akkor lesz egy ilyen belső nézet, és mondja a rögzítés nem mindig tudjuk frankon megoldani. Na hát kicsit ismerkedjünk, Gabi, te mióta kamionozol? Hát én valójában a 2000 környékén kezdtem, még a régi szép időkben, akkor még határok voltak, nemzetköziséssel kezdtem, még 7,5-es kis autóval. De Hollandiában jártam, leginkább virágokat szállítottam, és ez ilyen 4 kedves munka volt, mert ugye hát a friss árunak adnak gyorsan meg kellett érkeznie, úgyhogy heti 2 kanyar Hollandia. És akkor elérkezett az az idő, amikor döntenem kellett, hogy inkább belföldi munkát választak, ugyanis a fiam megszületett 2 évvel ezelőtt, és én úgy döntöttem, hogy többet nem hagyom el az országot, csak ha nagyon-nagyon muszáj kamionnal, illetve nem alszok kamionban, illetve nem hétvégézek kamionban, és hál' Istennek ezt jelenlegi cégemnél sikerült összehozni, úgyhogy... Most hogy dolgozol nagyjából naponta? Tehát ha lehet ilyen általánosságot mondani, reggel mondjuk 6-tól? Hát reggel, ez a fuvar feladattól is függ, mert például ez a repteres munka, ez olyan, hogy ha délelőtti műszak van, akkor tényleg hajnalba kell kezdeni, tehát már ide kell jönnöm 3 vagy 4 óra körül. Mindig ugyanezzel a vontatóval vagy egyébként? Tehát ez a te, csak te jársz ezzel? Nem, ezt ketten használjuk kollégámmal. Tehát én most például ezzel a munkával, a mai munkával én már délben végzek. Aha. És ilyenkor jön, és ő délben meg de lehet, hogy 11, mindegy is. Akkor ő átül vele, és akkor ketten használjuk, és akkor ő meg csinálja délután. Hát akkor te mész haza? Én megyek is haza, tehát én ezzel végzek. Átlagban mennyit dolgozol egy nap egyébként? Tehát most tehát ha lehet így mondani, hogy heti átlagra, hogy minden nap ilyen 10 órákat, vagy 12-t, vagy? Hát 10-12, nagyon kiszámíthatatlan. Valamikor nagyon sok a munka, és akkor bele is csúszhat akár egy 13-14 órás műszak is. Aha. De volt már, hogy 15-öt is, de az fehér holló. Aha. De átlagban 10-12 óra. Régen azért nagyon keveset fizetett a belföld, ma már azért elég jobbak a bérek, tehát élhetőbb a bér. Abszolút. Én megmondom őszintén, én úgy vagyok ezzel a munkával, hogy akinek nem nagyon-nagyon szükséges az, hogy tényleg nagyon sok pénzt keressen, mint a nemzetközivel. Hát még ez is relatív, hogy mi a sok. Mert szerintem az én belföldes fizetésem is nagyon-nagyon jó, amit itt meg tudok keresni. Tehát tisztán, mert látszik, hogy tehát a ruhád teljesen, tehát itt nincsen koszolás, nincs poniferezés, nincs semmi. Nincs, ebben a munkában nincs, meg ugyanez igaz a konténerezésre is. Ott is a maximum a kesztyűt koszolod össze. Aha. Tehát ebből a szempontból jó, hogy itt. És igen, ez az előnye nagyon ennek a munkának, hogy itt nem kell a zárórögzítésre nagyon figyelni, mert ezek már eleve úgy érkeznek, hogy itt ilyennel, hál' Istennel nem kell foglalkozni.
borul ki egyébként a következő? Azért mert le van engedve. Itt látod a kezelőt. Igen. Ez van legelő, ez az első. A homlokfalnál, és akkor ez meg a vége. Igen. A lédes a vége. És akkor itt van hozzá a kezelő. Most itt föl van engedve, ezek meg az összes többi meg le van engedve. Gábornak nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, illetve hogy elmehettem vele egy rövidebb kanyarra, és röviden beleengedett látni ebbe a munkafolyamatba. Most pedig üljünk be Kálmán mellé, aki megmutatja nekünk, vagy illetve beszélgetünk vele röviden a konténerezésről. Na srácok, átpattantunk egy másik kamionba, itt vagyunk egy Mercedesben, és Kálmánnak köszönöm szépen a lehetőséget, hogy elvisz magával. Hova megyünk? Veresegyházára viszünk egy konténert, ez meg van pakolva? Nem, üres konténer, oda vagyunk rakni. Oké. Na és a konténeres munka rejtelmeiről, szépségeiről szeretnénk beszélgetni. Mióta konténerezel? Megközelítőleg Másfél éve. És hogy látod egyébként, hogy mert kívülről az olyan szépnek tűnik, itt nincsen spaniferezés, itt nincsen raklapozás, itt csak elmegyek, ráteszem a rámpára, hátradőlök, megkávézok és elmegyek, de valójában nem egészen így néz ki. Te hogyan látod? Kezdjük ezzel a szépségeivel. Mi a szépsége? Valóban ez, hogy csak felakasztom és már megyek is? Hát ez nagyon-nagyon jó sarakodás, ugye nem kell ponyvázni. Aha. Nincs árulökítés, semmi. Nincsenek lécek, nincs rögzítés. Itt igazából a kész rakományt felrakják. A garu vagy éppen kalmár felrakja a rakományodat. Hát időkérdés, mert ugye hát azért elég sok autó van már mai világban, de a várakozás szempontjából azért lehet éppen, aki el tudja foglalni magát, az akkor nem fog unatkozni. Megszakadni nem kell, a konténerezés nagyon kényelmes sofőr munka igazából. Hát az iratokat kezelni, hát az általában mindenki, aki ezt csinálja, az kell, hogy tudja. Ez elég sokat kell egyébként, nem? Tehát ez igen, elég sok papírmunka van, már tehát ami szükséges egy ilyen úthoz. Hát mondjuk a Ghiblin belül nagyon nagy előny, hogy igazán szinte már nincs is papírmunka, egy cémert töltesz a szállításról, de mindent megkapsz, amit kell, és akkor tulajdonképpen Bilk és Budapest-Cseppel-Maha távolságot. Csak belföldön mész, nem mész. Csak belföldön dolgozunk. Egy fiatal ide jönne fel, most én egy teljesen kezdő lennék. Azt mondanád, menjek el nemzetközizni, vagy maradjak belföldön. Tehát, ugye most azért javult ez a belföldi légkör, én úgy gondolom, mind anyagilag, mind talán munkából is. Igen, lényegesebben jobb anyagilag most már a belföld. De ugye ennek el kellett tenni egy 50 000 évnek, hogy idáig eljussunk. Igen. Ha nagyon hátrányt akarnál mondani, amiért azt mondanád, hogy a konténerezés nem jó, az ez a papírmunka része lenne, vagy az irodában való mászkálás, vagy... Hát, igen, azért kell sétálgatni. Aha. Szóval itt a papírmunkákra ugye azt mondod, hogy a közel 14 kilométert is megsétálod egy nap. Ezt le van mérve, a lépésszámlálóban. Látnám is, hogy elhízott, tehát hogy teljesen... Nem, de egyébként ez a mozgás meg kell is, ugye, mert most egész nap várakozó is ülsz a kamionba, vagy pedig éppen gurulsz azt a 20 percet, vagy 30 percet, max. Ennyi. A 4 konténernél maximum 4 óra hosszát vezetsz. Olyan kollega érkezne, aki szereti majd egyszer ezt csinálni, és a feltételek megfelelnek neki, akkor tud aludni a kamionba ugyanúgy, ugyanolyan, mint a nemzetközi verzió, itt belföldön is lehet aludni. Az autóban ugye van hozzá parkolója a cégnek,
Szóval nincs probléma, hogy nem tud megállni, le tud feküdni, ugye, mint a nemzetközösség, akik nem mennek ki, azok általában benne alszanak a parkolóban, mert vidéken laknak. Szóval távoli embereknek csak mondom, hogy szóval erre van lehetőség. Cégnél van zuhanyzási lehetőség? Van, természetesen van. Ennek a kamionnak egyébként van egy érdekessége, mert fel van címkézve ezzel a legjobb kamionos verseny emblém. Igen, Ugye ennek mi a háttere? Igen, egy kollégám az nagyon ügyes sofőr volt, gondolom. Igazából én nem voltam ott a versenyen, mert éppen biztos kim voltam. És hát ő nyerte ezt a 16-os versenyt még, azt hiszem, meg még talán Kétszer nyertem. így van, kétszer nyert. Kálmánnak nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, hogy elmehettem vele egy rövidebb kanyarra. Most pedig menjünk ki a konténer terminálba, és nézzünk meg egy konténer lefel rakodását. Szeretném megköszönni az ott dolgozó emberek segítségét, illetve a kolléga türelmés segítségét, hiszen ő meghozott egy konténert, amit először levettek róla, utána visszatették, majd megint levették. Mindezt a videó kedvéért, hogy ti és én is megtekinthessem. Köszönöm szépen! Hogy belelássatok ebbe is, tehát így néz ki ilyenkor a felvétel. Ezek a kulisszatitkok. Veszük most ugye a konténernek a levételét felvesszük először. Ugye Robinak tartom az esélyt, hogy az ő kamerája ne ázzon, a GoPro-nak annyira nem probléma. Mai utolsó kolléga Pisti mellé ülünk be, aki egy tandemes szerelvénnyel dolgozik, és ő nemzetköziben mászkál. Megnézzük, hogy hogyan lehet egyben nyitni a tandemes szerelvényt. Nem mindegyiket lehet, egyébként van, amiket le kell akasztani, és úgy tudod megrakodni. Úgyhogy köszönöm szépen Pistinek is a lehetőséget. Vagyunk az utolsó kamionban, most egy TAV-ban ülünk a változatosság kedvéért, és Pistivel megyünk most el egy rakodásra ide a Ghiblihez, a C2-be, ez egy raktárépület, és ezt az árut viszed ki Németországban, Nürnbergbe. Most, hogyha nem ér ki vele, akkor viszont őrzött parkolóba fog vele megállni, úgyhogy megnézzünk egy rakodást, hogy ilyen tandemes rakodás, ilyen még nem volt nálam. Amúgy se, hogyan lehet ezt ketté nyitni, vagy hogy mit kell erről tudni, és addig pedig Pistivel váltunk itt egy pár szót, hogy Ghiblinél nemzetközi is, mert eddig belföldesekkel beszélgettünk, konténeres, illetve repteres, hogy milyen a nemzetközi is. Te hogyan látod? Csak bátran hideget, meleget, jöhet minden.
Tehát az a először is része. te nem belföldezel egyáltalán? Én nem. Jó, tehát mennyi ideig vagy először is kint? Tehát 5 napozó, vagy csak Hát oda-vissza? hetelek, jövök, megyek, igen. Aha. Néha belecsúszik egy hétvége, de hát azt ennél a szakmánál nem lehet kiszámítani, hogy most De ha ilyen rövid távon, akkor inkább 2-t fordulsz egy héten? Vagy tudsz 2-t venni? tudok. Aha. Hát a vámtól is függ. Aha. Ha a vám az úgy akarja, akkor tudok 2-t is fordulni. És az azt jelenti, hogy hétvégére te fixen itt mondjuk egy Igen. 45-öst, Igen, vagy igen, több mint igen. 45 is megvan, akkor? Persze. Hát egy 45-ös az majdnem minden hétvégén megvan, ha úgy jön ki a lépés. Ha nem, sajnos akkor nem szednek éppen le, akkor muszáj vagyok az, hogy hétfőn visszapakolok. Viszonylatok az olasz, német, vagy inkább német? Én csak németbe járok. Ez jó, nem vágják fel az autót, normálisak a parkolók. Kiszámítható, mert ismered. Igen. Az, hogy stau van, az előfordulhat Olaszországban is, Spanyolban is, bárhol. Tehát a staunak jó, Németországban kicsit több van, de bárhol. Ezt láttam, az előbb pakolgatta rendbe a pótkocsit, ugye le kell előtt ellenőrizni, hogy ez rendben Igen. legyen. Hogy mennyi spanifeled van, sok az ilyen kötözős áram, hogy ezt elvileg nem kötött le. Ezt nem lehet lekötni, kötött? ezt nem lehet lekötni. Aha. De Németország mindent le kell kötni. Aha. Ezt az árut nem lehet lekötni, a miensége miatt, de amúgy mindent kötök. Tehát van fönt húspani, meg van még pluszba, hogyha kell, élvédő, csúszásgátló, ezek muszáj. Ezek nem tudok mit csinálni. Vissza ide Magyarba szoktál jönni, vagy akár ide a Ghiblihez jössz vissza, vagy? Túlnyomó részt ilyen Pest környéki lerakóim vannak visszafele. Az ilyen gyűjtő esetleg, vagy változó? Vannak olyan helyeink, például, mint például a Ghibli, ugyanígy fölrakunk, visszajövünk, Ghiblibe lerakjuk, és a Ghibliből megy város minden részébe, vagy az ország minden részébe. Nem eurós palettán viszed az árut, ha jól láttam. De ezek európalettás. Európalettás? Igen. Ugye Németországban állandóan cserélni kell, aztán Ja, van, nekünk aki nem. kell. Vannak olyan helyek, hogy ahol megkérdezik, hogy palettacsere, akkor azt a cég lerendezi, hogy nálunk nincsen csere. És akkor úgy majd ők megoldják ezt a dolgot, ezt a részét. Amikor végeztem Pistivel, bejöttem a raktárba, ahol körbevezettek, megnéztem, milyen áruk vannak a csarnokba, azt mi alapján szortírozzák, hogyan érkeztetik, illetve hogyan továbbítják. Például Gábor behozza a légipalettát Ferihegyről, ezután itt a dolgozók kicsomagolják, ezeket a raktár különböző pontjára elhelyezik, szortírozzák, majd palettákra helyezve újra csomagolják és előkészítik a rakodásra, amit például Pisti visz ki, jelen esetben Németországba. A Ghibli 3 csarnokában közel 15 000 raklaphely található, a cross-dock raktározáson túl szűkfolyosós magas raktározást is végeznek. Érdekessége ezeknek a raktárhelyeknek, hogy a talajban található csík az nem dilatáció, hanem abban található az indukció, így ha a magas emelésű targonca bemegy a sorok közé, akkor onnantól kezdve a kezelő már csak előre-hátra, illetve lefel tudja mozgatni a targoncát, így nem tud neki menni egy-egy sornak. Köszönöm szépen a Ghiblinek a lehetőséget, hogy levideózhattam, megtekinthettem a különféle munkafolyamatokat, illetve hogy körbekísértek a raktárban, ahol
tényleg elmondhatom, hogy mindenféle áru van, egészen az autóalkatrésztől, a Viledán keresztül, a vaslemezig, az IBC konténerig tényleg megtalálható minden. Külön szimpatikus volt, hogy miközben a rakodás zajlik, a sofőrnek nem kötelező jelen lenni a rakodás ideje alatt. Én kutatom a cégeket, melyeket érdemes bemutatni, munkafolyamatokat, szeretnék lehetőleg minél több céghez eljutni. Írjátok meg véleményeteket kommentben, mindenkinek kellemes ünnepeket és előre is boldog új évet kívánok. Idén lesz még videó, úgyhogy ha van kedvetek, akkor tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok!